sokat nem még. Gondol harcol a kis öreg homerszelepes kétütemű Yamaha. Tehát ugye a lóerők és a fiatalabb technika azért meghozza gyümölcsét, és már ismét a kavasz. Citonság a CBR 600-as nagyon megy, nem csak a hangja érces és darázszerű. Gyönyörű CBR 600-as F5-ös átrajzhozott. Az egyre vadabbul súlyítő GSX 1000-essel szemben. Gyönyörű napszövegben, nagyon olcsó órákat árul kapufurőemben. De sajnos nem figyel rá. Mosolygós európai felsőtestre. A rajtnál egy 120-as és egy 250-es motorkerékpár párharcát láthatjuk. Az egyik egy fiatalabb, a másik pedig a régi korban való motorkerékpár. A rajti a boxutában ugye elnézünk, úgy látom, hogy valami arab sejt is megérkezett. Látod a közönség minden fog? Most egy kétütemű közmotor megindul egy másik kétütemű 150-esnek, nagyon jó sikerült közmotor, körülbelül 40 euró, a másik valamikor 8-20. A hölgyre kezd elszállodni, kiválásodott, annyit emelgette a kis kezét.